Eltársak, a politikai bizottság azzal bízott meg, hogy tartsak tájékoztatást a KGST államok kommunista és munkáspártjai központi bizottsága első titkárainak és a kormányfőinek júliusi értekezletéről, az ott elfogadott határozatokról. Mivel a nemzetközi gazdasági kérdések mind jobban politikai kérdésekké válnak, úgy gondoltuk, hogy hasznos összehangolni a sajtó, a rádió munkáját, megbeszélni azt, hogy miről írjunk, milyen kérdésekkel foglalkozunk elsősorban. Az alkalmat arra is föl szeretném használni, hogy a nemrég lezajlott szovjet-magyar gazdasági vonatkozású tárgyalások. Itt nem lehet valakinek azt mondani, hogy majd bevárom, mert ABC sorrendben következnek a felszólalók, és akkor beszélni kell. Ezt én egy jó szisztémának tartom. A vita nagyon jó volt, hasznos volt. Nagyon érdekes a beszédeket hallgatva a hozzáállás ezekhez a nemzetközi megoldásokhoz. A legtöbb első titkár támogatta ezeket az elképzeléseket. Figyelmeztettek bennünket arra, hogy persze sok vonatkozásban még nincs tisztázva minden. A Gomulka elvtárs az próbálta magyarázni, hogy hát van már itt kitaposott út, hát ott van nekünk a Dubdói Közös Atomkutatóintézet. Azután még felsorolt néhány nemzetközi jellegű együttműködést. Azt mondja, de igazán nemzetközi vezetés alatt csak egyetlen létesítménye van a szocialista országoknak, ez a magyar-lengyel közös vállalkozás, amit úgy neveznek, hogy Haldex. Behúztam a nyakam, amikor a Gomulka elvtárs ezt megemlítette, mert amikor bevittem a magyar kormányba ezt a javaslatot, akkor kinevettek. Azt mondták, azt hiszed, hogy a lengyelek ezt el fogják fogadni? Majd erről fogok most beszélni, hogy milyen érdekes az élet. A Hruscsov elvtárs hallgatva a Gomulkát, rögtön cédulát írt, hogy mi az? Mit csinálnak a magyarok? És mindjárt jöttek a helyettesei oda hozzám, hogy mondd csak, hogy is működik az a Haldex, vagy mit csinál az a Haldex. Hát az a Haldex, mondtam, azt csinálja, hogy nekünk magyaroknak kevés a szemünk. És ezért mi a szemetet is földolgozunk. És elmentünk Lengyelországba, az évszázadok óta ott lévő szénhányókat, amelyektől a városok már nem tudnak lélegzeni, ezeket mi megfúrjuk, még mindig jobb, mint hogyha itthon fúrjuk egymást, és ebből a szénhányókból kitermeljük a szenet. Ma nemzetközileg ez a legolcsóbb széntermelés. 4400 kalóriás szenet termelünk ki. Nem sok az a 100 000 tonna, amit mi ebből most kihozunk. Jelenleg 5 üzem dolgozik. Illetve 5 üzem épül, 2 dolgozik, 3 most épül, összesen 500 fővel dolgozik, de az érdekes ennek a vezetése. Ilyenkor az emberek biztos azt hiszik, valami nagy vita van ottan. Hát ennek van egy igazgató tanácsa. Nagy tisztelettel vagyok ezen igazgató tanács iránt. 4 tagból áll. A felügyelőbizottság évente egyszer ülésezik, 6 tagból áll. Ez a 2 testület vezeti ezt a vállalatot. 2 évig magyar vezetés alatt van, most magyar az igazgató, a főmérnök és a technikai osztályvezető, mert magyar szabadalom alapján épülnek a gyárak. 2 év múlva lengyelek fogják vezetni. Ez egy embrió, egy nagyon miniatűr kis forma, de érdekes, szerintem a jövő útja ilyen nemzetközi vállalkozások. Nem pont ez a szervezeti forma, és mindjárt elküldtük a szovjet elvtársaknak a Haldex működésére vonatkozó szabályainkat, azzal a sanda szándékkal, én még külön
szóltam is nekik, hogy úgy tudom, hogy a Donetsz környékén önöknek is óriási szénhányóik vannak, és hát mi hajlandók vagyunk azt is megnézni, hogy lehet megfúrni. Mert szénhiányunk van, hisz a kormánydelegációnk most is többek között szenet is kért, mert minőségi szenünk a vasút számára, minőségi szenünk a koks termeléshez, és egyéb területeken nagyon kis mennyiségben van. Lengyel, cseh, szovjet szénnel dolgozunk. De ezt a kis Haldexot csak azért említem meg, hogyha valaki egyszer rászánja magát. Erről már írtak erről a Haldexről. A múltkor a cseh, de ugye a lengyel miniszterelnök helyettes, ha jól tudom, épp a Népszabadságban nyilatkozott erről. De ne erről írjanak, hogy mit termel, meg hogyan, hanem arra az elvi részéről, hogy lehet vezetni nemzetközi vállalatot. Nincs bürokrácia, nincs nagy személyzet, és igenis lehet országok között megegyezni és közösen vezetni harc nélkül. Annélkül, hogy félnénk, hogy egymást becsapjuk. Nem csapjuk be egymást. Mindenki jó jár ezekbe a közös létesítményekbe. Hát elvtársaim, ezeket akartam így elmondani. A KGST tanácskozásával kapcsolatban engem felhívott a földes elvtárs utána, hogy mi legyen a vezércikkel. Én akkor azt mondtam, hogy most nem kell írni vezércikket. Megjelentek a nyilatkozatok, benne van a beszédbe, közös párthatározat nyilvánosságra került, írtak a tanácskozásról, nem kell külön vezércikket írni magáról a tanácskozásról. De azt javasolnám, hogy az együttműködés elvi kérdéseiről, szakosítási problémákról, arról, hogy a magyarok hogy teljesítik a vállalt kötelezettséget, lehet kritikusan írni, meg lehet vizsgálni, hogy a ránk szakosított termékek gyártása az üzemekbe hogy folyik, hogy az megfelel a világszínvonalnak. Nagyon széles terület van. Lehet a pénzügyminisztereket nyomni abba az irányba, hogy nyilatkozzanak a közös bankról, annak működéséről, elveiről, a szabvány területéről, de nem akarom én így felsorolni, nem akarok itt programot adni, de nagyon széles skálája van a témának, amiről lehet írni. Úgyhogy én az alkalmat arra is felhasználom, hogy egy kis ilyen ösztönzést adjak. Nem azt a nyugati értelemben, hogy a feszítővasat van. Ez nem a mi feladatunk, azt ők csinálják. De azt is el tudnám képzelni, elvtársak, egy napon, hogy valamelyikük önök közül rászánná magát, és egyik nyugati ilyen pofázónak visszaszólna, és vitatkozna egy kicsit velük. Az se ártana a magyar sajtóba. Sokat foglalkozunk mi a közös piaccal, az ottani gondokkal, bajokkal, ők foglalkoznak mi velünk, hát vágjunk vissza néha. Az se ártana. Hát körülbelül ezeket akartam elmondani. Ha kérdés van, szívesen válaszolok. Az Orbán elvtárs átküldött nekem jó néhány kérdést, de annak fele, itt van a másolata, fele olyan, amire már múltkor kitértem, és a másik felének egy részét belevettem a beszédbe, és egy részéről meg nem akartam beszélni. A közös bank tevékenysége, ez az első kérdés. Elvtársaim, ez a közös bank egyenlőre minimálisan 300 millió rubel alaptőkével, január 1-ével megkezdi a működését. Mi ennek a banknak szélesebb programot akartunk, azt akartuk, hogy ez egyben beruházási bank is legyen, hitelezzen az országoknak. Már a múltkor elmondottam önöknek, hogy vita volt közöttünk, hogy ez a bankok bankja, vagy az államok bankja legyen. Végül az első titkárok elfogadták azt a javaslatunkat, hogy az államok bankja legyen. Ez bizonyos, hogy mondjam, ilyen következményekkel is jár. Mert ahogy ez a bank megalakul,
és a bank elvei közismertek lesznek, a működés elvei, akkor a KGST-n kívüli államok, szegény államok nagy csoportja részéről biztos lesz jelentkezés, hogy lehet-e itt hitelt kapni. Egészen biztos. Ezzel számolni kell. Ha a bankok bankja lett volna, akkor egy bank azt csinál, amit akar, de mikor már az államok nevébe kell visszautasítani valakit, hogy nem adunk kölcsönt, meg hitelt, az már nehezebb dolog, még nyugaton is. Én azt mondanám, Orbán elvtárs, hogy a bank kérdésével kapcsolatban mi kényszerítsük vallomásra a Tímár elvtársat, és a közvéleménybe írjunk, tudatosítsuk ennek a banknak a lényegét. És a pénzügyminiszter fogjon hozzá, fiatal pénzügyminiszter, pénze úgy sincs, és írjan egy cikket. Hát ilyet választottunk, mi vagyunk a hibások. És még 3 helyettesei van, aki mind azt mondja, hogy nincs. Ezt nem értem, hogy ehhez minek kell 3 helyettes. A közös vállalkozásokat, hát ezt érintettem. A közös árbázis kérdése. A legnehezebb probléma. Tegnap mi tartottunk egy tanácskozást, és a tanácskozás végén a Pikler elvtárs felszólal. És azt mondja, hogy te azt mondtad, hogy a Közgazdasági Bizottság kell megoldja ezt a kérdést, ha ránk bízzátok a közös árbázis problémáit, hogy kidolgozzuk, közölhetem veled, hogy mi közgazdászok ezzel soha nem leszünk készen. Nemrég Várnába, talán Földes elvtárs ezt a témát jobban tudja, hogy 400-an vagy mennyien jöttek össze szakértők. Ez volt a történelemben a második várnai csata. 400 ember ült együtt, gondolkozott, vitatkozott heteken át, vajudtak a hegyek és szültek egy egeret. Lényegében nem hoztak ki semmit, az elveket próbálták egyeztetni, és nagyon furcsa dolgokat hoztak ki az árak, a világpiaci árak megállapításánál, meg a saját árbázisnál is. Ha már provokált engem itt az Orbán elvtárs, hogy erről az árkérdésről beszéljek, hát én elmondom, hogy mit írtam a szovjet kormány egyik tagjának az árral kapcsolatban. A világpiaci árakat rendszerint úgy állapítják meg, hogy tudjuk, hogy a gyapotnak melyik a központja, hol jegyzik a gyapotot, az ércet, a fát, a kenyérgabonát. Ismerjük a kialakult árakat, szállítási költségeket. Na most figyelembe véve ezt a világban kialakult gyakorlatot, mondjuk az érc szállítási központjának Svédországot tekintjük, a kontinensnek ezen a részén. Akkor nekünk meg kell fizetni a az érc árát, meg kell fizetni a fél tengeri utat, a fél szállítási költséget Lengyelországon keresztül, a fél szállítási költséget Csehországon keresztül, magyar határ, bent van Diósgyőrbe. Ez az elszámolás rendje a teoretikusok szerint. Én ezt megtámadtam. Az érc soha az életbe ezt az utat meg nem teszi, mert a mi ércünk Krivojrakból jön. Ha elfogadnánk a számításnak ezt a metodikáját, ez belső használatra, mondom, az árkérdés az mindig egy nagyon kényes kérdés. Ezt a metodikát elfogadnánk, akkor kitudódna, hogy a tengerparton lévő országok 1/3 olcsóbban jutnak az érchez, mint mi magyarok, akiket a történelem arra kényszerített, hogy ilyen szárazföldi ország vagyunk, és tengeri kikötőnk nincs. Úgyhogy én itten egyenlőséget követeltem, és azt írtam, hogy az egy megengedhetetlen dolog, hogy az érc, az olaj, az alapvető nyersanyagok kérdésében nagy eltérés legyen a szocialista országok árai között, már amilyen áron vásárolják. Hát mert akkor ebből a termelésben mutatkoznak a legkülönbözőbb problémák. Úgyhogy itt ki kell dolgozni a kedvezmények rendszerét,
a stratégiailag olyan helyzetben lévő országok helyzetét meg kell vizsgálni, és nem szabad az érc ár megállapítása központjának olyan központot tekinteni, ahol az érc soha elő nem fordul, illetve az az érc, amit mi veszünk. Ne kapitalista piacot jelöljünk ki ármegállapítási bázisnak, hanem Krivojrogot. Onnan jön az érc. Ennek persze az a következménye, hogy mi, akik a Szovjetunióval vagyunk határosak, ha azt jelöljük ki, legolcsóbban jutunk az érchez, és a németek, akik távolabb vannak, azok, tehát komplikált kérdés, nincs még, rájöttek az egész dologra, nincs még, ez kellően kivitatva, a saját árbázis kérdése sem, és a világpiaci árak kialakításának kérdése sem. A munka folyik. Fogyasztási cikkek cseréje kérdésében hogy állunk? Külkereskedelmi kérdés. Említettem, hogy a határozat egyik pontjában benne van. Ez egy magyar javaslat volt, föl is olvasom. Fontos feladat a KGST tagállamok közös álláspontjának kidolgozása a gazdasági kapcsolatok olyan aktuális kérdéseiben, mint a tanács tagállamai gazdasági színvonala közeledésének útjai, a kiegyenlítődés kérdés, ez a bizonyos együtt megyünk a kommunizmusba probléma, az árak problémái, ezen belül a saját árbázisra való áttérés, valamint a tőkés országokkal való kereskedelem kérdése, árak, stb. Tehát feladatként van újból kiadva, megoldás nincs. A magyar gépipar 16 szerszámgéptípust állít elő, volt az egyik kérdés. Most februárban történt a szakosítás, most kerülnek be a tervekbe. Említettem, hogy érdemes volna ellenőrizni a sajtó eszközeivel, hogy a termelés területén mi újság. Gyümölcstelepítés, konzervgyártási programunk, hogy is állunk, átveszik-e. Ezzel kapcsolatban a következő tudom válaszolni. Tegnap a kormányban megvitattuk a gyümölcs, zöldség, ellátás és export kérdéseit. Ha már ez a pont ide be van írva, akkor itt szeretnék kicsit vitatkozni azokkal, akik rosszul értelmezik a kritika módszereit. Köztudomású elvtársak, hogy a központi bizottságunk döntése alapján nagy arányú öntözéses gazdálkodásba, gyümölcs és szőlőtelepítésbe kezdtünk, és most kezdenek ezekben az években termőre fordulni azok a földek, amelyeket telepítettünk. Előfordul, hogy nem tudjuk átvenni a leszedett terméket káposztába, paradicsomba vagy egyebekbe. Az is előfordul, hogy átvesszük, kifizetjük, és aztán 25 fillérért visszaadjuk a termelőnek, hogy silózza be. Mert elhozni nem tudjuk. Van egy gyengeségünk. Szállítókapacitással, hűtőházakkal, hűtőkocsikkal, raktárakkal nem rendelkezünk olyan mennyiségben, hogy meg tudjuk védeni a leszedett terméket. De ahol a károk mutatkoznak, ez a termelésünknek maximum 1,5%. De ebből a 1,5%-ból sikerül televíziós előadást szervezni, olyan cikkeket megjelentetni néha, amely nem vagyok a kritika ellen, sőt támogatom, de ne keltse a mi közvéleményünkben azt a hiedelmet, hogy az ország egész termelése elpusztul. A 1,5% miatt. Na most mi vitatkoztunk a kormányban, mit csináljunk, mert nem szabad ennek se előfordulni. Nem szabad, hogy a termelő szeme láttára tönkre menjen, vagy az állattal letessük fel a káposztát. Nem tudtuk eladni a piacokon a káposztát, se itthon, se külföldön. A baráti országok nem veszik át. Ebben az időpontban nem kellett neki. A paradicsom a nagy meleg miatt
és az eső következtében a bőre megvékonyodott, óriási tömegben érett be. Mi az Isten csináljunk? 10 000 volt számra ott van a paradicsomot, gyorsan szedni kell. Ezért tegnap a kormányba elhatároztuk, hogy készítünk egy tervet. Az összhangot megteremtjük a termőterületek, a szállítás, a hűtés és a külföldre való hűtőkocsi között. Ugyanis ma az a helyzet, hogy egész Európában dollárért sem lehet hűtőkocsit bérbe kapni. Ezért elhatároztuk, hogy itthon egyszerű eszközökkel a városok részére ilyen csarnoki hűtőberendezéseket kell építeni, a tervbe ezt figyelembe kell venni. A magyar hűtőkocsi termelést meg kell növelni, NDK-ból nagy mennyiségben hűtővagonokat kell vásárolni. De ezen túl, amit a demokrácia nem tudott kitalálni, a tőkések, a nagybirtokosok ezelőtt 50 évvel kitalálták. Azt ugyanis, hogy nem cipelték a paradicsomot, hanem a községekbe földolgozták, sűrítették, kisüzemekkel, vagyis a konzervgyárak helyezzenek ki a nagy TSZ-ek és gazdaságok területére sűrítő telepeket, és nevádákba, meg autókba, meg hadsereg kocsiaiba zötyögtessük a paradicsomot, és fele elfolyik, mire a rendeltetési helyére ér, oda pedig olyan tömegbe érkezik, hogy földolgozni, fogadni a gyár nem tudja, ezért meg kell a konzerviparnak oldani az elsőfokú földolgozás elemi kérdéseit, ott a földekhez közel, a községekbe, a TSZ-ek területén, és nem pedig nagy központokba, 100 kilométerekről szállítani a mezőgazdasági termékeket, ebben az esetben a paradicsomot. Baj volt a paprika értékesítéssel is, nem tudtuk eladni. Nekem volt egy ilyen konfliktusom a élelmezési miniszterrel, most már ilyen maszek dolgot is elárulok. Egyik szombat délután otthon voltam, hamarabb hazakerültem, és mondtam, hogy segítek egy kicsit a konyhán, és mostam a dunsztos üvegeket. Mert én olyan párti vagyok, hogy a háztartások minél többet tegyenek el, bár a magyar sajtó elmaradottnak minősíti azt a háziasszonyt, aki még mindig 50 éves módszerekkel és nem konzervből él, és mikor én ottan kínlódok, akkor hallom, hogy a rádióban Kovács Imre szónokol a konzervgyártásról. És a befőzés ellen kiátszva az asszonyok érdekeltségét, arról szónokol, hogy a háziasszony bizony szívesebben a televízió mellett ülne, mint a konyhába. Hát gondoltam, hogy az anyád Istenit közelbe lennél, oda vágnék egy donsztas üveget hozzá. Na ezt a példát miért mondtam el? Mert a végletekben nem szabad gondolkozni. Igenis, a családok, amit csak lehet, zöldségfélét tartósítsanak, a konzervet addig adjuk, ameddig tudjuk adni, de ha van bőven nyers termékünk, akkor adjunk a TSZ-eknek teherautót, bízzuk meg őket az eladással. A körzetüket el fogják látni, nem kell az államnak központilag szervezni a szállításokat, és a fölös termék egy része a helyi lakosság földolgozásá útján a kamrájába kerül, és nem központi készletből kell ellátni őket. Tehát ez is egyik út. A szállítás megszervezése a másik út, a hűtés megszervezése. Én nem akartam ezt a kérdést így föltenni, de Orbán elvtárs ravaszul ezt beszövegezte ide a 6. kérdésként. Most már elmondtam azt is, hogy a kormányban hogy foglalkoztunk vele. Majdnem annyiba kerül, amit elmondtam elvtársak, mint a mezőgazdaságba az öntözéses gazdálkodás, sőt, ha nem többe.
nagy ipari háttér kell, földolgozás kell. De nekünk látni kell, hogy termőre fordulnak azok a nagy területek a következő években, és meg kell teremteni az ipari, a szállítási, a hűtési oldalát, aztán jöhet Szovjetunióba az export, mert most ki se tudjuk szállítani, nincs kocsink, mivel kivigyük. Na hát ez nem KGST ügy, ez egy tipikus magyar főzelékügy, de... Mezőgazdasági gépgyártás, ez a másik kérdés. Februárban beszéltem már egyszer önöknek, hogy Bukarestbe mi 16 fajta mezőgazdasági gép gyártásán fölajánlottuk, hogy abba hagyjuk. 3 fajta traktorból csak ezt a, hogy nevezik, D4K típus gyártására akarunk berendezkedni, a többit abba hagyjuk. Import útján szerezzük be. Mindenki lelkesedett a magyarok javaslatáért, de utánunk senki egy gépet föl nem ajánlott. Elvileg velünk egyetértettek, mi 16 darab, abba hagytuk a kombánygyártást is. Itt persze egy kicsit sárosak voltunk a kombánynál, meg kell mondjam. Mi gyártottunk egy kombánytípust a cseheknek, de mi magyarok azt nem használtuk. Mi szovjet kombájnokat használtunk, mert az jobb. Jobb, mint amit mi gyártottunk. Amit mi gyártottunk, azt eladtuk a cseheknek. Azok rájöttek a pártkongresszusokon, néhány felszólalás volt a magyar kombájnok miatt. Egyik másikát az az érzésem, bocsánat a gyanúsításért, úgy szervezték meg. Szóval mindegy, abba hagytuk a kombánygyártást, nem magyar kombány volt, cseh kombány volt, cseh mérnökök csinálták, cseh rendelésre, cseh motorral szállítottuk, de abba hagytuk. Még a traktort is, más gépeket is, 16 fajtát, de a többiek idáig nem lelkesedtek ezért. Úgyhogy én külön megkértem a Kádár elvtársat, hogy ezt a példát, mint a fejlődésben így a lassúság kérdését említse meg a beszédébe, bele is vette, és elmondta, hogy amíg elvekről van szó, addig nagy az egység, de ahogy egy konkrét termékről van szó, akkor mindjárt lassabban mennek a dolgok. Mezőgazdasági tudományos kutatás. Itt nem akarom az időt húzni, ez egy széles téma. Tavaly a Társadalmi Szemlében megjelent egy eléggé jó kis tanulmány erről, előtte megjelent egy rossz, arra írtak egy jót. Én azt hiszem, itt nagyon széles lehetőség van. Most, hogy a szovjet partnerrel beszélgettem, itt járt Magyarországon, megegyeztünk, hogy Ukrajnával elsősorban a két mezőgazdaság között hozunk létre kapcsolatot, nem mindent Moszkván keresztül intézünk, hanem közvetlenül a két köztársaság között hozunk létre mezőgazdasági kapcsolatokat, kutatás és egyéb téren. Hogy milyen itt a fejlődés, meg hogy kézbe tartja a Hruscsov elvtárs ezeket a problémákat, elmondom, hogy elmentünk hajókirándulásra. Unalmas volt az a hajókirándulás. Először is már vagy 20-szor végigmentünk azon a Volgán ilyen címen az utóbbi években, és egyszer az öreg azt mondja, hogy menjünk el, nézzük meg a borsót a kertbe, magyar vetőmagom van. Azt mondja, Kádár, most mit csináljuk? Mondom, menjünk el. Te menjél el, én meg elmegyek az amerikai atlétikai mérkőzésre. Igen, azt mondja, ez tetszene neked, gyere csak nézd a borsót. Mit a Isten? Elmentünk, megnéztük a Hruscsov kertjébe a borsót, de a kertet azt inkább egy kulákgazdaság kell minősíteni, mint egy valamiféle kis kertnek, se vége, se hossza. Egyszer meg is kérdeztük tőle, hogy
mondja magának, az állam fizet rendes felvásárlási árat. Azt mondja, nem nagyon hallják, a zsiványok nem fizetnek rendes árat. No, ott láttam a következőt, elvtársak, és érdemes tanulni sok vonatkozásban. A Szovjetunióban most a borsó termelést nagyon kultiválják, és ott Moszkva alatt, ott a Volga, a Moszkva folyó partján nagy földterületek vannak bevetve borsóval. Hát végig jártunk rengeteg területet. Lengyel borsó, magyar borsó, ilyen borsó, olyan borsó. Odaértünk a magyar borsóhoz, letéptem néhány csövet, onnan nézegettem, mondom, nézze, mennyivel nagyobb szemű ez, mint a maguké. Azt mondja, ismerem, ez ma a maguk nacionalizmusa. Ami magyar, az mind jobb. És akkor mondta a Hruscsov elvtárs, hogy nem használjuk ki mi a tudományos együttműködésben, a mezőgazdaságban a lehetőségeket. Néha az az érzésem, lehet, hogy nem jól látom a dolgokat, hogy az Egyesült Államokkal mezőgazdaság vonalán több hasznos dolgot oldanak meg, mint így egymás között. Amikor én látom, hogy ezek a különböző küldöttségek, amerikai FM miniszter, akkor a farmerek, nagy vállalkozók, tudósok, egész serege Moszkvába jár, abból látja az ember, hogy van egy ilyen magas szintű, tudományos, műszaki együttműködés a mezőgazdaság területén. Jó lesz nekünk is itten többet tenni, van erre lehetőség, kezdeményezni kell. Magyarország azt hiszem 2 dologban lehet nemzetközi központja ennek a munkának. Az egyik a baromfi termelés. Még nem fogadtattuk el, nem kell róla írni, de az az elképzelésünk, hogy Bábolnát a KGST ilyen nagy kísérleti nemzetközi üzemévé fejlesztjük. Ott ugyanis azt a régi méntelepet, magyar királyi lótenyésztetet, azt átalakítottuk baromfi tenyészetté, és most a csikósok tyúktollat hordanak a kalapjuknál. És a kis csirkéket nevelik, és nem lovagolnak. Komoly fejlődés következett be. No, Orbán elvtárs, más ilyen kérdés itt nincs. Az internetált fölírtátok, hát arra adtam választ. Lehet-e valami kapcsolat a közös piac és a KGST között? Ez egy izgalmas kérdés. Amit mondok, ez most nem hivatalos álláspont, ez az én maszek véleményem. Ha itt sor kerül a NATO és a Varsói Szerződés államai között, tehát a 2 fegyveres központ, azt lehet mondani, között valamiféle tárgyalása, az majdnem elkerülhetetlen, hogy ne kerüljön sor gazdasági vonatkozásban is a KGST és a közös piac között valamilyen érintkezésre. Nemrég készült egy tanulmány. Az országok külkereskedelmi minisztereit csinálták. Benyújtották a végrehajtó bizottságnak. Ennek a tanulmánynak a lényege, amelyik igen terjedelmes anyag volt, az volt, hogy ne vegyük fel a kapcsolatot a közös piaccal. Hát mi elsőnek ott talpra ugrottunk és tiltakoztunk ez ellen. Nem azért tiltakoztunk, mert mi fel akarjuk venni a kapcsolatot, és a nyugati piaci lehetőségeket jobban ki akarjuk használni, meg ki akarjuk, van ilyen sanda szándékunk, megmondom. De miért kell kimondani egy nagy tanulmányba azt, ami úgyis megvan? Ezért nem volt érdemes összeülni a tudósoknak és 3 hónapig készíteni azt a tanulmányt, amelyiknek a vége az, hogy nyet. Hát ehhez nem kellett értekezés, és nagyon lekaptuk a minisztereket. A magyar minisztert is egy kicsit dezavuálni kellett, és megmondtuk, hogy ez így nem mehet tovább. Nekünk olyan kombinációk kellenek, hogyha a közös piac részéről ilyen vagy olyan megtorló intézkedések történnek,
történnek, akkor a mi közös piacunknak mi a válasza? Ez az egyik dolog. A másik. Előfordulhat olyan eset, hogy mi felülvizsgáljuk a közös piac területén vásárolt termékeinket, és a közös piacról átvisszük egy másik piacra. Ilyen kombinációk kellenek. Tehát valamilyen taktikai megoldások, ha nyugaton valamiféle széleskörű embargó, vagy egy drasztikus vámpolitika, vagy egy ilyen erőszakos árpolitika alakulnak ki. Hát egyenlőre a mezőgazdaságnál van ilyen veszély. Tehát visszaadtuk a külkereskedelmi minisztereknek a tanulmányt, hogy nekünk variánsokat hozzanak. Hogyha támadásra kerül a sor, legyen a kezünkben platform olyan, amelyik alapján az erőinket egyesíteni tudjuk. És fel tudunk lépni. Van egy kapcsolatunk a közös piaccal. Hát ilyen maszek kapcsolatunk persze van. Azért tudjuk, hogy ott mi történik, meg nagyjából informálódva vagyunk, meg ők is tudják, hogy nálunk mi történik. Hát szóval valami van ilyen vonatkozásban, de hivatalosan a KGST és a közös piac között csak ilyen baráti szóváltás van. Néha találkozunk, köszönünk egymásnak, hogy van, mit csinálnak, mi is mondunk valamit, amit a lapok úgy is megírtak, azt eláruljuk még egyszer, ők is olyasmit mondanak, de komoly tárgyalás ma nincs. De a Varsói Szerződés és a NATO elkezd tárgyalni, szerintem az elkerülhetetlen, hogy a közös piaccal valamiféle hivatalos kapcsolatunk ne legyen. Na, utolsó kérdés, ez már azt hiszem a mi agitprop-osztályunknak egy ilyen nem igazságos írása, hogy nagy erőfeszítéseket kell tenni, hogy a KGST-ről a szerkesztőségek valami információt kapjanak. Nem írnak cikket, nem adnak anyagot, hát nem tudom, igaz ez. Igaz. Látszik, hogy egy céghez tartoznak. Hát én itt most egy-két tippet adtam, és ha megengedik, én elvállalom azt, hogy az agitprop osztálynak egy ilyen tématervet összeállítanánk körülbelül, hogy a következő fél évben mit tartanánk hasznosnak. De ehhez nekem konzultálni kell a kollégákkal, a gépiparral, az FM-mel, összeülünk a miniszterekkel és megpróbálunk kihozni valamiféle kis vezérfonalat a cselekvéshez, ahogy szokták mondani. Ezt elvállalom. Többet most belőlem ne kényszerítsenek ki, mert nem tudnék többet mondani. Hát ha van még kérdés, akkor... Elvtársak, van-e kérdése, akár a elmondottokhoz, akár a témával összefüggő egyéb kérdése vonatkozóan? Tessék! Egy olyan kérdés, akkor ezt említettem, hogy 4 új nemzetközi szervezet létrehozására történt határozat, 2 ebből a geológiai és a rádiótechnikai, tehát elektronikát meg is említett. Meg lehet kérdezni a másik 2. Élelmezésügyi nemzetközi szervezet székhelye Szófia. Könnyűipari nemzetközi bizottság székhelye Prága. Tessék! Az apját említettem, hogy a nyilvánosságon cikkelni különböző dolgokat. 2-3 éve, ha jól emlékszem, cikkeztek arra, hogy Jugoszlávia kérte a KGST való belépést, valami tudhatni kellene tartalmazni. Tessék, elvtársak, úgy csinálnánk, hogyha van még valakinek kérdése, tegye föl, és akkor együtt válaszolnak apró elvtársak kérdésekre. Nincs egyéb? Tessék. A jugoszlávok
hogy ők ne lépjenek. Voltak olyan hírek, hogy Kuba kéri a KGST-ben való felvételét. Ilyen hírek elsősorban azután, amikor már Mongólia kérte a fölvételét a KGST-be. Később a jugoszláv kormány, ezt ilyen belső használatra mondom, hivatalosan a KGST államok kormányához fordult, olyan irányú kéréssel, hogy szeretné megismerni a KGST tevékenységét, és amennyiben egyetértenénk, vagy ők hasznosnak tartanák, megmondanák, hogy mely területeken szeretnének részt venni a KGST bizottsági munkájába. Mi itthon megvitattuk ezt a kérdést, és az a véleményünk alakult ki, hogy egy kivételével az összes bizottságokba beengedjük őket, ha ilyen szándékuk lesz. Azt hiszem, könnyű kitalálni, melyik ez az egy bizottság. Hadipar. Világos. De hát őnekik is van eszük, olyat nem kérnek, amelyre visszautasítják. Mi úgy látjuk, hogy az ő részükre hasznos lenne. Bár megmondom, hogy egy egészen más világ az a Jugoszlávia. Itt vannak elvtársak, akik ott kint jártak, meg minden. Egy egészen más világ. Szóval nagyon nehéz velük nemzetközi síkon, egy szervezetben dolgozni. Még úgy is nagyon nehéz sok esetben, hogy kormány szinten kétoldalú megállapodást kötünk, az nem biztos, hogy a jugoszláv kormány otthon azt keresztül tudja vinni, amiben velünk megállapodik. Az egy teljesen bizonytalan dolog. Az attól függ, hogy a köztársaságban, ahol neki még külön meg kell harcolnia maga harcát, meg még a vállalattal, amelyik a végrehajtásban érdekelt, hogy az mit fog mondani, az anyagi érdekeltsége. Az utóbbi évek gyakorlata azt mutatja, hogy nagyon nehezen mennek ezek a dolgok. Mindjárt itt elárulok valamit. Szervezeti feltételeket kellett teremteni nekünk magyaroknak, ahhoz, hogy a jugoszlávokkal kötött megállapodásaink végrehajtását ellenőrizni tudjuk. Ezért eltérően a gyakorlattól Belgrádba a magyar követség mellett, nem a kirendeltség mellett, a magyar követség mellett diplomáciai státuszba megfelelő gazdasági apparátust kell szervezzünk. Valószínűleg a jugoszlávok ugyanezt fogják tenni Budapesten, mert ez az egyedüli szervezeti forma és rang, hogy ott hasonló beosztású, diplomáciai beosztású partnerekkel a magyar szervek tárgyalni tudjanak. A külkereskedelmi atasé azottan bonyolítja a napi üzletet, a szállítást, veszekszik de államközi egyezmények végrehajtását, szervezését a követség mellé kell beépíteni, és meg kell fertőzni a magyar követeket egy kis gazdasági tevékenységgel. Nem lesz könnyű, de meg kell fertőzni őket. A közelmúltban nekem volt szerencsém beszélgetni a Carter elvtárs helyettesével, aki ottan most a ilyen parlamentáris szervekben a legfőbb ilyen gazdasági tótumfaktum, és beszélgettem vele a végrehajtásról, és arról, hogy ők keveset vásárolnak Magyarországon, és egyenesen megkérdeztem tőle, mit akar
El akar bennünket adósítani Jugoszlávia felé? Hát miért nem vásárolnak? Tudtam, hogy ő neki mi a spekulációja. Hagyja, hogy eladósodjunk, aztán pedig egy napon azt mondja, hogy dollárral fizessünk. Nekünk is van ennyi eszünk, ezért mi magyar áruval akarunk fizetni. Lehetőleg olyannal, amiben minél kevesebb a színes film. De hát ez más kérdés. A jugoszlávokkal folytattunk 2 tárgyalást a KGST központjában. A jugoszláv kormány hivatalos embereivel, akik kormánybizottságként Moszkvába jöttek. És mi ott a kártyáinkat kiteregettük, és megmondottuk, hogy nyilatkozzanak. A KGST milyen szerveiben akarnak részt venni. Ezek a kollégák ott tanulmányozták a KGST munkáját, hazamentek, és majd most ezekben a hónapokban alakul ki, hogy a jugoszláv kormány a KGST milyen szerveiben kíván megfigyelői státuszban részt venni. Gondolom azért kell a megfigyelői státusz, mert egyszerre 2 helyen nehéz lenni. A közös piacon belül, meg a KGST-n belül. Tehát meg kell találni a részvételnek a lehető legenyhébb formáját. Ezt szerettem volna válaszolni a jugoszlávok. Én csupán azt kérném, hogy tekintve, hogy én olyan jellegűnek szántam a tájékoztatás, egy jó része olyan, ami nem megírható meg. Szóval magunk között maradjon. Hát ugye nem szeretném, hogyha még egy borsodi szemle eset lenne, és valamelyik párt részéről azt mondanák egy napon, hogy maga ottan azt mondta, hogy mi románok. Na, elszóltam. Megköszönjük a Akkor elvtársnak a tájékoztatását, és megkérem az elvtársakat még néhány percig itt maradnának, mert felhasználnám az alkalmat egy-két egyéb dologról is egy pár szót beszélnék. Viszontlátásra.